Tovább. Hát egységessél még egy kicsit. Mondjál anyának. Mit mondasz szívem nekén? Mit mondasz? Igen. Beszélj meg egy kicsit. Mondjad szívem, most nem beszélgetsz. Mamának úgy beszélgetsz. Nem beszélgetsz, kincsem. Iris baby. Fogadom. Mondjál valamit. De megint enni? Hello. Iris baby. Az előbb úgy beszélgetett mamán. Igen. Nekem nem akar Na mondani. mi a helyzet? Igen. Mondjad. Mondjad. Igen. Aspiratórios mi az? Posszió. Akkor vajon melyikbe kerül? Mesélj. A zsíriáfés vonal lesz személyes. Szia. Hogy mondják? Muszkator, nem? Mi az? Nem muszkator, már szárító. Tartson is olyan lesz. Hogy mondják a hajszárítónak te? Muszkator, de pör. Na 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 na. Na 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 na.